Futballról beszélgetünk a következő néhány percben, mégpedig a PSK szezonértékelőjét tartjuk meg. Vendégünk Balatoni Balázs csapatkapitány, üdvözlöm. Jó napot kívánok, üdvözlöm a nézőket. Ugye a szezont kell áttekintenünk, itt az ideje így december végéhez közeledvén. Hol is kezdjük? Kezdjük talán a bajnokságnál, ugye ez is változott egy kicsit a szerkezete összetétele. Milyennek érzékelte ő, milyennek érzékelte a csapat a mostani összetételt, a mostani körülményeket a bajnokságon belül? Hát a szezon elején ugye átalakult a első osztály is, illetve a másodosztály is. Sok csapat kiesett és került a másodosztályba, ezért úgy gondoltuk, hogy egy nehéz bajnokság elé nézünk. De ahogy jöttek a mérkőzések, az úgy kikristályosodott, hogy a kiesett csapatok nem biztos, hogy annyira erősek, viszont akik eddig is a másodosztályba szerepeltek, ott viszont azért kemény ellenfelekre számíthatunk. Ki számított eddig a legkeményebb ellenfélnek? Hát így az elmúlt 15 meccs alapján talán a legjobb csapat a 43-as építők, így játék alapján, de van sok hasonló képességű csapat. Ugye most az első csapatról beszélgetünk. Hogy működött a csapat ön szerint ebben a szezonban? Hát felemás egy kicsit a őszi szezon. Az első fel az remekül sikerült, egy nagyon jó nyári felkészülés sikerült összehozni a csapatnak, és szépen jöttek az eredmények a őszi szezon első felében. Az első 8 forduló után ott voltunk az élmezőnyben, a második helyen álltunk. A lejátszott 8 meccsből 6 győzelem, 1 döntetlen és 1 vereség, 19 megszerzett pont, 32 rúgott és 16 kapott gól. Egy remek fél szezon állt a hátunk mögött, csak aztán a második fel az nem úgy alakult, ahogy szerettük volna, és ahogy az első feléből kiindulva lehetett volna egy nagyon szép szereplés, csak az utolsó 5-6 meccs az nem úgy sikerült, ahogy kellett volna. Elfáradt a csapat, vagy keményebb mérkőzések következtek, vagy mi az oka annak, hogy hát a fordulat következett be? Hát így utólag talán a sorsolás is, látva a őszi tabellát, talán a sorsolásunk is nehéz volt. Az elején játszottunk inkább a könnyebb csapatokkal, a végére keveredtek a nehezebbek, akik most is a tabella elején vannak. De volt a 9. fordulóban egy balhés félbeszakadt meccsünk, ami kicsit keresztül vágta a összezonunkat. Ott több kiállítás, több sérülés történt, ami befolyásolta a további meccseinket. Az utolsó 5 fordulóban 1 pontot tudtunk csak szerezni, úgyhogy ez nem annyira. Azt örülök, hogy ön említette, ugye azt, hogy volt egy ilyen balhés mérkőzés is, hiszen az utóbbi mérkőzéseken ugye többször kerültek elő sárga és piros lapok is. Ennek mi volt az oka, ennek a forrongásnak? Hát nehéz, mert ugye eredmények voltak az első szezonban, jöttek az eredmények, győzelmek, aztán volt ez a balhés mérkőzés, ami megváltozott az egész csapatnak a hozzáállását egy picit. Bocsánat, ezt a nézőknek mondjuk el esetleg, hogy ez melyik mérkőzés volt? Hogy a 9. forduma volt egy gázgyár elleni idegenbeli rangadónk, akkor a Pest Szent Imre a második helyen állt, a gázgyár az elsőn. És ott volt egy 3-as kiállítás, egy félbeszakadt mérkőzés, amit aztán a fehér asztalnál ugye a gázgyárnak ítéltek. Mi akkor ott ugye 3 kulcsjátékos eltiltottak azon a mérkőzésen, utána való mérkőzéseken is voltak kiállítások, illetve sérülések, tehát azért a létszám jelentősen lecsökkent az utolsó fordulókra. Lehetséges az, hogy ez az igazságtalanság érzet törte le egy kicsit a csapatot pszichikailag? Hát biztos ez is benne van. Mert addig nem volt gond az edzésrejárással sem, utána az edzésrejárás sem már annyira volt gyakori egy-két embernél, tehát azért jelentősen látszott a csapaton, hogy erőben is, fizikálisan nem tudtuk már felvenni a versenyt az utolsó fordulókba. Most már kicsit a jövőbe tekintve, hogy lehet kijönni ebből a helyzetből? Tehát hogy lehet átlendülni ezen a nehézségen, meg ezen a hát tulajdonképpen kudarc élményen? Hát tanulni kell a hibákból elsősorban, de nagyon gyorsan el kell felejteni ezeket a meccseket szerintem, és csak előrefele nézni. Egy remek alkalom a téli felkészülés erre, amit január elején fog elkezdeni a csapat. Beneveztünk erre a téli nagypályás tornára is, ott van 7 edzőmeccsünk, mellette 2-3-at edzünk minden héten. Úgy gondolom, hogy szintén egy hasonló felkészülése, mint ami nyáron volt, újra
biztató reményekkel neki lehet vágni a tavaszi szezonnak. Kell ilyenkor valami külön edzésprogramot kidolgozni arra, hogy az ember túl lendüljön ezen a dolgon, vagy egyszerűen csak folytatni kell azt, ami nyáron megtörtént? Hát nagyon jó példa a nyári felkészülés, hogyha azt tudjuk csinálni télen is, akkor nem lehet gond, illetve egy-két emberrel el kell beszélgetni, a hozzáállásbeli problémákon változtatni kell, és akkor nem lehet probléma tavasszal. Kikkel kell majd megküzdeni tavasszal, és melyik mérkőzés az, ami elé ugye a legnagyobb várakozással tekintenek? Hát minden mérkőzés nehéz lesz szerintem tavasszal, mert a tabella első felében lévő 5-6-8 csapat úgy mondom hasonló képességű, tehát velük mindenképpen nehéz mérkőzésre számítok, illetve mindenki küzd a bennmaradásért majd hátulról, úgyhogy nem lesz könnyű mérkőzés. Fegyelmet tartani nehéz lesz most a csapaton belül, hiszen nyilván mindenkiben van egy kis forrongásdű. Ezt le lehet küzdeni addigra, mire a tavaszi szakasz? Mindenféleképpen szerintem erre nagyon jó alkalmak lesznek a edzőmérkőzések, illetve az edzések. Tiszta fejjel kell neki menni a tavasznak mindenféleképpen, mert ez az utolsó pár fordulóban történt sok negatív esemény, ezt el kell fejteni mindenféleképpen. Változás lesz a csapatban, vagy marad minden? Már csapat szerkezetére gondolok, vagy pedig személy összetételére? Hát szerkezetben nagyon nem hiszem, ez az edzőnek a dolga, ő szerintem nem szeretne változtatni. Játékosok valószínű, hogy lesz, aki távozik tőlünk, de szeretnénk igazolni is. Erre majd megfelelő alkalom lesz ez a téli nagypályás torna, ahol ki lehet próbálni játékosokat, és akkor megfelelő embereket posztra lehet igazolni. Oké, akkor egy utolsó kérdés, hogy a szezon végére milyen helyezést, eredményeket jósol most előre tekintve az eddigiek fényében, és nyilván reménykedve? Hát nagyon nehéz jósolni, úgy érzem, hogy sokkal többre képes a csapat, mint a jelenlegi helyezése. Tehát ez a hatodik hely, ha az elején azt mondják, hogy hatodikok vagyunk, akkor lehet, hogy azt mondom, hogy egyefene kiegyezünk vele, mert nem tudtuk, hogy milyen lesz a bajnokság. De így, ahogy teltek a meccsek, picit bátrabban mertünk reménykedni, hogy esetleg ott tudunk lenni a dobogón. Hát most elég nagy a szakadék a első négy csapat, illetve a közöttünk. 16-14 pontra van tőlünk a dobogós helyezés, illetve az első helyezett. De én úgy gondolom, hogy úgy vágunk neki, és úgy fogunk neki vágni a tavaszi szezonnak, hogy megpróbáljuk őket utolérni. Úgy legyen, kívánom, hogy sikerüljön. Köszönöm, hogy beszélgettünk. Köszönöm szépen.